Jó vagy. Na jó van szó. Ha perc? Az emberemmel beszélgetni. Az ember nincs itt, elmegyek abban. Majd. Hol mennék? Az ember nincs itt. Emi! Mi az? Szóltam volna! Bakjak! Nincs itt. Igen. Hallottam, hogy én mit mondtam, csak a te embered. Nem hallottam. Az egy függet. Nem. Igen. Hallod, Én már régebb nem vagyok függet. Igen. Nem szóltam én. Hát különben csak élvezni és végig hallgatni. Semmi. Megtudni azt, hogy meg kell járjál. Igen. Hogy? Annyira szép szám. Én se Különben szép szám. Nagyon szép szám. Különben. De majd egy kicsit ide életet semmit teszem. Ez valami remix bazzik, hogyha ez 6 perces. Igaz, most jó, De nagyon szép szám. Szavai. Hát, jó, de azért nem van benne.